Köszöntöm Önöket! A néptánc a népművészet egyik ága. Legtöbbször ének és hangszer kísérettel előadott ritmikus mozdulatsor. Régen a gyerekeket nem kellett néptáncra tanítani, egyszerűen belenőttek a hagyományba. De mi a helyzet a mai gyerekekkel? Hogyan tudunk nekik segíteni, hogy ők is tovább vigyék a magyar népszokásokat? Mai adásunkban megtudhatják. Tartsanak velünk! Szerinted mikortól érdemes népi játékokat a gyerekekkel egyáltalán játszani, vagy tanítani? A népi játékok az a néptáncnak az elődje, úgy szoktuk mondani, az alapja a néptáncnak, és minél korábban, ugye 0-3 éves korig az édesanya mondókázik, simogatósat játszanak, ölbéli játékokat, és szép lassan ebből, mikor már tudnak beszélni, mozogni, akkor már az óviba olyan kezdetleges kis népi játékokkal kezdünk. Énekelünk, táncolunk, és szép lassan ezekbe a játékokba, ahol énekelünk, bevonjuk a néptánc alaplépéseit. Egyes, csárdás, rugó, forgás, és ezekkel már megismerkednek a gyerekek. De úgy, hogy nem is veszik észre, hogy ők mennyi mindent megtanulnak. És mikor ezek a népjátékok már jól mennek nekik, tehát már szabadon mozognak benne, énekelnek, játszanak, akkor már kezdhetünk néptáncolni. Mit gondolsz, a gyerekeket mennyire lehet ilyen játékba beindítani, illetve mennyire lehet őket beizzítani a játékokkal? Azért te, ha jól tudom, jársz óvodába, és játszol a gyerekekkel, hogyan fogadnak téged? Minden egy dolgon múlik, ha én beleadok mindent, és játszok velük, és együtt énekelek velük, akkor ők mindenben benne vannak. Ez nagyon fontos. Mit tapasztalsz? Mennyire ismerik a dalokat és a népi játékokat? Valóban kezdenek kikopni, de azt gondolom, hogy az elmúlt 2-3-4 évben már azt tapasztalhatjuk, hogy az óvónők is ügyesen képezik magukat, és sok gyermekjátékot tanítanak az óvodában, népi dalokat. Úgyhogy hát amit nem ismernek, azt igyekszem nekik megtanítani. Azok a gyerekek, akik az óvodában kicsit megtanulták a népi játékokat, azok kapnak kedvet ahhoz, hogy utána kerüljetnek hozzátok táncolni? Igen, én a Rezeda Néptánc műhelybe dolgozom, és a legkisebb korosztállyal foglalkozom, óvodás és előkészítő csoporttal. Akik már az óviban megtanulták ezt a sok-sok játékot, és önfeledten énekelnek, táncolnak és játszanak, sokkal könnyebb velük foglalkozni, hiszen van egy alapjuk. Mit gondolsz, szükség van a néptáncra? Természetesen. Ez kihagyhatatlan szerintem se a gyerek életéből is, de még a felnőttek életében is. Mivel lesz több egy gyereknek, ha tudja a saját népe énekeit, játékait, táncait? Biztos, hogy magyarságában nagyon erős lesz, bárhova kerül az életbe, mindenhol meg fogja találni a helyét, tudja, hogy ki ő, és jól fogja érezni magát a közösségben. Szoktál néptáncolni? Igen. Mi az, amit a legjobban szeretsz? Az éneket, vagy a táncot, vagy a játékokat? Én mindegyiket nagyon szeretem. Mi a kedvenc népi játékod, amit együtt szoktatok játszani? Hát a kacsintós. Az mit jelent? Mit kell csinálni a kacsintósnál? A kacsintósnál azt kell tenni, hogy van egy ember elől és egy hátul, és az, aki hátul van, az elősőnek kell nézni az a sarkát. És ez a kedvenc játékom. És van egy ember, akinek nincs a hátulja mögött ember, és annak kell kacsintani. És mi a tánc? Az hogy megy neked? Te hogyan gondolod, nehéz egy-egy mozdulatot megtanulnod? Hát vannak kettő, amit most tanultunk Dávid bácsival is be, mivel szerintem az a kettő nekem egy kicsit nehéz.
De mit gondolsz, hogy ha eleget gyakorlod, akkor sikerül megcsinálnod? Igen. És te szoktál is gyakorolni külön? Igen. Otthon is? Konyhában mindig, kezdtem anyának. Be szoktad mutatni az egész családnak? Hát nem annyira, amikor anya főz, akkor én mindig elkezdek a hűtő előtt táncolgatni. A Géniusz Jótékonysági Alapítvány programjainak zenei felelőseként dolgozok itt a főiskolán, valamint magyar, mint idegen nyelvet tanítok. Hogyan épült be az életedbe a zene? Kicsi korom óta nagyon szeretek énekelni. Ez a zene szeretete, ez valószínű, hogy édesapámtól indul, hiszen édesapám Kepics János jó maga is, nagyon jó zongorista is, énekes. És emlékszek, hogy kicsi koromban is az volt a kedvenc szórakozásom, hogy felvettem anyukámnak a magasarkú cipőjét, a hosszú ruháját és egy dezodoros dobozt, és egész nap képes voltam énekelni. Hogyan kísérte tovább az életedet a zene maga? Befejeztem az Ivano-Frankovszki Zenei Egyetemet ének és zongora szakon. Aztán volt egy olyan alkalom az életemben, hogy Babics János, az Integrál zenekar vezetője, megkérdezte tőlem, hogy nem-e énekelnék a zenekarában, és én mit sem gondolkozom, mondtam, hogy igen. Hogyan kerültél ide a Géniusz Jótékonysági Alapítványhoz? Mert hogy közben itt egy népzene és néptánc táborban vagyunk, ahol is a gyerekeket tanítod népdalra. Mi az, amit ilyenkor szempontként veszel? Mi az, amivel kezded velük? Nyilván a népi játékokkal indulnak, az mindennek az alapja, és aztán itt vagy te, akinek nagy felelőssége van abban, hogy milyen népdalt tanít meg a gyerekeknek. Váradi Natália, a Géniusz Jótékonysági Alapítvány irodaigazgatója volt az, aki felkért engem, mivel maga is tudta, hogy én zenész vagyok és énekelek, hogy legyek a szakmai referense ezeknek a táboroknak. Természetesen arra igyekszünk odafigyelni, legalábbis én, hogy mindig változatos legyen ez a program. Tehát minden éven más és más tájegységű népdalokat választok ki én is, hiszen én tanítom a népdalokat a gyerekekre, és ugyanezt kérem a táncosainktól is, hogy ne legyen unalmas a gyerekeknek, minden éven újabb és újabb tájegységekkel ismerkedünk meg. Most az idén én gömöri népdalokat tanítok, amit bevallom őszintén, én is most tanultam először. Te mennyire emlékszel arra még, hogy régen énekeltünk, népdaloztunk, csigát csináltunk és énekeltünk, kukoricát hántottunk és énekeltünk, ez mennyire él benned még? Bennem teljesen megvannak, sőt, még olyan emlékeim is vannak, hogy mindig a disznótorok voltak nálunk otthon, és nekem az egész család nagyon ilyen zenész beállítottságú, és nálunk az a disznótorok, akkor tengeri hántás, lekvárfőzés, ez mindig énekléssel fejeződött be, hogy ott az egész család, szomszédok és mindenki együtt énekelt, és nekem ez valahogy ilyen pozitív élmény, és tényleg jó visszaemlékezni rá. Most ugye itt van a popzene, itt van annyiféle stílus, amiben lehet válogatni. Mennyire lehet a gyerekeket igazából ettől egy kicsit visszább húzni és visszamenni a népzenéhez? Én azt látom, hogy nekünk itt nagyon nagyszerű és egyszerű dolgunk van. Ezek a gyerekek, akik eljönnek ide hozzánk a táborba, ezek szívvel, lélekkel és örömmel énekelnek, népdalokat, táncolnak, zenélnek. Nagyon csak pozitív tapasztalatom van a gyerekek terén, nagyon szeretik a népzenét. Honnan jött az ötlet, hogy zenekart alapítsatok? Ez a primásunknak volt az ötlete, hogy zenekart alapítsunk. Ez hogy sikerült? Ez elég érdekes volt, ugye, mert ő kitalálta, hogy szeretne egy népzenekart, de nem volt semmi, csak ő egy primás. És akkor barátnőm, hát most már feleségem, akkor a barátnőm volt még, ő pedig ugye hegedű. És akkor kitalálta Anikó, hogy na hát, ha van még egy hegedűs, aztán lesz akkor kettő hegedű, ugye egy primás, egy tercprimás, egy hegedűs, és aztán kell egy brácsás. Én pedig ugye gitározgattam addig, valamilyen nyögve nyelve, és azt mondta, hogy na akkor te holnaptól brácsás leszel. És én néztem rá, mondom, hogy mi az a brácsa. Azt mondja nekem, hogy hát tessék, itt van, adott egy kopott három húros hegedűt, azt mondja, hogy tessék, ez lesz a brácsád.
És akkor másnap jöttünk, mert én csak sofőrnek jöttem igazából a képzésre, de azt mondja, hogy ne üljek itt tétlenül, brácsázzak. Jó. És akkor kis háromhúros hegedűmmel beflangáltam a Karas Gyuszihoz, és így néz rám, azt mondja, hogy hát te, mondom, hát én. Azt mondja, brácsos, hát mondom, azt mondták elvileg. És akkor átkísért egy külön terembe, azt mondja, hogy ez itt, tessék, ez egy akkord, húzgáld, csináld, és majd gyere be. A bőgősünk, az az Anikó bátyja, ha János, ő zenekarban volt, trombitás, katonai zenekarban. És ugye bőgős hiány, először a harmonikásunkat, Gerit próbáltuk beállítani bőgőzni, de ő valahogy inkább jobban húz a saját hangszeréhez, és nem volt ugye bőgősünk, úgyhogy kitaláltuk, hogy na akkor a János legyen bőgős. És akkor így lett bőgősünk lassan, ugye a harmonika az adva van, ugye a Torma Geri a harmonikáson, és akkor így kialakult egy ilyen banda, egy zenekar, így egy komplett felállás, ugye van még énekesünk, kettő táncos, és akkor itt többnyire hát azt tudnám mondani, hogy inkább ilyen táncház zenészek lennénk. Mert ugye az, amit csinálunk a magyar népzene, ez egy funkciós zene, és ennek a funkciója pedig az, hogy az emberek táncoljanak rá. Plusz ugye a táncházak által a gyerekek is már úgy van, hogy ebben nőnek fel egy ilyen hagyományőrzésbe, ezt vihetik tovább, erre vigyázhatnak már ők is, ugye, hogy ez ne halljon meg, ne tűnjön el teljesen mondjuk úgy, hogy Kárpátaljáról. Mit gondolsz, van olyan év az ember életében, amikor azt mondja, hogy most már ne kezdjen hozzá semmilyen? Nincs. Nincs. Nincs olyan, hogy késő. Ez embertől függő. Szóval ezt el lehet kezdeni 3 éves korba, 4 éves korba, el lehet kezdeni 70 éves korba. Akarat kérdése. Mit gondolsz, minek kell a népzene? A népzene hát először is a funkciója az, hogy az embereket mulattassa. Az emberek táncoljanak, mulassanak. Viszont nálunk itt Kárpátalján ez a funkció egy picit megoszlik, mivel a másik része az az lenne, hogy a hagyomány megtartása. Szóval nem azt mondom, hogy hagyomány őrzés, mivel ez nem egy rab, amit meg kell őrizni, ez nem egy beteg, amit megéltetni kell, hanem inkább az, hogy támogatni, megtartani. Mert ő van nálunk hagyomány, létezik, csak nagyon gyenge szinten áll. Ugye a szovjet rendszer ezt kiölte mindenkiből, és most ez, ami megindult ugye egy 5 vagy 6 évvel ezelőtt, amit a Pál Istvánék megkezdtek, ez ennek a hagyományőrzésnek, ennek a hagyományteremtésnek az újjáélesztése. És ők segítettek ugye ezt újra teremteni. Ugye a főiskolának a segítségével lettek most támogatás néptáncosokra, énekesekre, zenészekre, és ugye ők együttműködve ezt megteremtik újból. Miért? Mert a mi nagyszüleink, dédszüleink, akitől tudnánk tanulni, akitől lehetőségünk lenne valamilyen szinten ugye tanulni, ellesni, ők már nincsenek. A gyűjtések, amiket archív felvételeken lehet találni, ez édeskevés, mivel Kárpátalja, ez egy fehér folt volt Magyarország számára, és nincsenek gyűjtések. Ha valamihez lehet is hozzájutni, ez nagyon szegény, nagyon puszta anyag. És jóformán mindent a nulláról kell megteremteni. És ezért nehéz, mert nincs kitől tanulni se. Ugye Brácsán annyit tudtam tanulni népi hangszeren, amit eljöttek ide a Pál Istvánék, és amit ők mutattak. Vagy ugye nyáron a Pedagógus Szövetség, amikor csinálja a Kölcsei Nyári Akadémiát, elmegyünk és ott ugye tanulunk. És ennyi. Más sehol. Szóval igazából így magadra vagy hagyva ebbe a kis világba, és hogyha csinálod, akkor fejlődsz, haladsz. Ha nem csinálod, akkor pedig ugyanott vagy, ahol voltál például 4 évvel ezelőtt, 5 évvel ezelőtt, 10 évvel ezelőtt. Éves vagy? 14. Mióta hegedülsz? 8 éve hegedülök. 8 éve? Ez egész kicsikorod óta? Honnan jött a hegedű az életedbe? Hát apám inspirált rá, hogy hegedüljek, mert nagyon megtetszett. Mit gondolsz? Mi leszel, ha nagy leszel? Lesz belőled hegedű? Egy népi hegedűs, egy primás szeretnék lenni. Mindenképpen? Hát engem Mir Dávidnak hívnak, 21 éves vagyok, és a Táncművészeti Egyetemre jártam, most végeztem el, illetve most kezdem a mesterszakját.
Otthon rengeteg együttesbe dolgozom, a Vasas Művész Együttes és a Szentendre Tánc Együttes táncosa vagyok, illetve a Vasas Művész Együttes gyerekcsoportjait vezetem, emellett általános iskolába tanítok, óvodába és hasonló dolgokat végzek. Húha, ez hatalmas! Hogyan bírod ezt erővel? Hát úgy vagyok vele, hogy 21 éves vagyok, nagyon fiatal, és addig szeretném ütni a vasat, amíg meleg, amíg van erre energiája az embernek, meg ez a fiatalos lendület, ez az újítás, ez az új reményekkel kelünk fel, és mindig újat szeretnénk alkotni, ebbe szeretném minden energiámat befektetni. Te különben gyerekekkel foglalkozol, mit látsz a gyerekeken? Hát a gyerekeknek nagyon új, tehát hogy ők abba a korba lépnek be, mondjuk 7 éves kort, hogy akkor találkoznak először ezzel, hogy népjátékok, népzene, de szerencsére ez már egyre korábban elkezdődik. Már itt Kárpátalján is van, hogy óvis, sőt bölcs is gyerekekkel is már ölbeli játékokat gyakorolnak, és egyszerűen bele születnek ebbe az egészbe. Mit gondolsz, mit fejleszt egy gyerekben az, ha népzenével vagy néptánccal foglalkozik? Nem akarok ilyen nagy reklámszöveget mondani, de talán mindenben. Azért, mert ritmusérzék, ugye, hogyha sorozatokat állítunk be, már koreográfia, akkor a számolási képesség, az előadói képesség, ezek mellett, hogyha eljár csoportosan, akkor a szociális készségek, a csapatban való együttműködés, a barátságok kialakulása, de mindenben segít valahol, hogyha népzene, néptánccal foglalkozunk. Mennyire könnyű foglalkozni a gyerekekkel? Szerintem olyan nincs, hogy nehéz vagy könnyű, hanem hogy jól tudjuk őket megfogni. Nyilván minden foglalkozás, minden gyerek anyag más éppensége, mennyi idősek, több csoportból valóak-e, vagy már ismerik egymást. Mindig meg kell találni azokat a kis fogóckodó pontokat, hogy én mindenkire hatással tudjak lenni. Nincs olyan, hogy rossz gyerek. Szerintem mindenkit meg lehet motiválni, mindenkit bele lehet ebbe vonni, csak más-más eszközöket kell használni hozzá. Hogy kerültél ide Beregszázba, a néptánctáborba? A kolléganőm, akivel oktatok, Tisza Bökényi, és ő már gyerekkorától itt kezdte a néptáncot, kiment Nyíregyházára tanulni, majd ezt itt kamatoztatta rengeteg alkalommal, a Kárpátalja Táncegyüttes tagja, illetve ő lett tavaly felkérve erre a tábornak a megtartására, és volt olyan nagy szerencsém, hogy már tavaly óta. Ez a második alkalom, hogy együtt csinálhatjuk ezt a tábort. Hogy érzed itt magadat? Nagyon szuper. Az a feladat, tudod, hogy ide tudok jönni, és tudok egy pici pluszt hozzáadni az itteni. Ez már rengeteg jó pedagógus és zenész van itt Kárpátalján, és nagy megtiszteltetésnek érzem azt, hogy méltónak találnak arra, hogy az én tudásommal talán ezt még gyarapítani tudom, és még több gyereknek át tudjuk ezt adni. Mit gondolsz, meddig tudod csinálni a néptáncot? Hát amíg fel tudok kelni az ágyból, addig mindenféleképpen. Hány éves vagy? 9. És hány éve néptáncolsz? Ez lesz a negyedik. És te hova jársz néptáncolni? Nagyberegre. És milyen együttes van ott? Tulipán. Mennyire fér bele neked ez a heti rutinodba? Hát teljesen alig szoktam várni. Nagyon szeretek néptáncolni. És mikor szoktatok fellépni? Fellépni? Hát például anyák napján. Mit szoktatok csinálni egy foglalkozáson? Táncot tanulunk, vagy lépéseket. Mit gondolsz, minek fontos a néptánc neked? Azért, hogy el tudjuk adni másoknak is. Hogyan került a népzene, a néptánc az életedbe? Gyerekként 7 évesen elmentem a Péterfalvi zeneiskolába, és ott zongora szakon kezdtem a tanulmányaimat, és ehhez csatlakozott a néptánc is. Mindig délutánonként a Pálházas pár, Pál Lajos és Pál Katalin tartott nekünk foglalkozást. Népi gyermekjátékokkal kezdtük, és folyamatosan becsempészték különböző motivumokat, illetve Magyarországról is hívtak mindig a táborokba oktatókat, és mi ezeket a táncokat megtanultuk, és továbbfejlesztettük, és folyamatosan gyakoroltuk gyerekként. Így került a néptánc az életembe. Aztán utána volt szerencsén elmenni Nyíregyházára, a Műszaki Középiskolába tanulni. Ez egy 5 éves képzés volt, és most fejeztük be a kollégámmal, akivel most itt tanítok a táborba, a Magyar Táncművészeti Egyetemen a 3 éves BA képzést, és majd szeretnénk tovább menni mesterképzésre is.
Hogyan lehet a gyereket bevonni egyáltalán a néptánc szeretetében, illetve hogyan lehet megszerettetni vele a néptáncot, a népzenét magát? A gyerekek nagyon szeretnek játszani, és azt gondolom, hogy úgy is kell tanítanunk, hogy ez egy játék, nem pont táncnak képzelje el az egészet, például az ugrós motivumokat nagyon szuperül meg lehet tanítani ugró iskolával. A motivumot táncolja, de közben az neki egy játék, észre sem veszi és már táncol. És minél többet próbálunk játszani a gyerekekkel, népi gyermekjátékokat is, illetve minden más különböző készségeket fejlesztő játékokat. Mikor tudunk eljutni arra a szintre, hogy a gyereknek érdemes betanítani egy megadott koreográfiát? Én az improvizációban hiszek, ez nagyon-nagyon fontos, szükséges, teljesen máshogy gondolkoznak ilyenkor a gyerekek, hiszen neki kell összeállítani a táncot, amit szeretne táncolni, de képesek megjegyezni akár még az ovisok is, mindenből 2-4, és ugye attól függ, hogy meddig foglalkozunk a gyerekekkel, ha pár napot, vagy egy tanévet dolgozunk egyfajta tájegységen, anyagon, akkor teljesen máshogy állunk ehhez a dologhoz. Mit gondolsz, nálunk itt Kárpátalján, ha valaki akar néptáncolni, népzenét játszani, akkor van erre lehetőség? Hogyne, igen, rengeteg helyen van lehetőség. Akár egy táborokban, illetve évközben is rengeteg együttes működik, néptánc együttes, zenekarok vannak, különböző képzések indulnak, úgyhogy igen, van lehetőség, aki szeretne, meg tud tanulni néptáncolni és népzenélni is. Miből jött az ötlet, hogy egyáltalán néptánctábort indítsatok? A Géniusz Jótékonysági Alapítvány 2011-ben azzal a céllal jött létre, hogy a tehetséggondozás, tehetségkutatás, tehetségtámogatás terén végezzen egy széles körű és szertágazó munkát. Tehát így mi nem csak különböző tantárgyak, sport, művészet terén végzünk tehetségkutatás, tehetséggondozás, hanem a népzene és néptánc terén is, rögtön szinte a megalakulásunkat követően, hiszen ez már a 9. népzene és néptánc táborunk. Szerintem a legfontosabb érték a tehetséges gyermek Kárpátalján, és nekünk mindent meg kell tenni annak érdekében, hogy ezek a gyerekek itt maradjanak, és a mi világunkat színesítsék és tegyék még értékesebbé. Viszont ugyebár csak az értékes, amit a gyerek szívvel, szeretettel csinál, csak az marad meg benne. Ezért igyekszünk olyan táborokat is szervezni számukra, amiben még inkább megkedvelik a népzene és néptánc és a néphagyományoknak a csodálatos világát, hogy a gyerekek egy életre elkötelezzék magukat ezen szépség mellett, ezen értékek és kincs mellett. És azt gondolom, hogy a hagyományaink azok, amik visszavezetnek minket önmagunkhoz. Tehát a gyerekeket vissza kell vezetni a gyökereikhez, megismerni azt, hiszen minden, ami modern, ami 21. századi és megtagadja a múltját, hagyja elfelejteni, vagy elfeledteti a múltját, az gyökértelen, és csak egy mulandó kultúra lesz, egy divatkultúra. Ma divatos, holnap már nem lesz az. Tehát nagyon jó megfér egyébként a régi az újjal egymás mellett, a modern és az evolúció, csak tartani kell a helyes irányt, tehát megmutatni, mi az az érték. Azt gondolom, hogy ameddig egy nép verset mond, vagy népdalt énekel, az a nemzet van, volt és lesz, mert ahol elfogynak a szavak, ott megszólal a zene, olyan erővel, olyan hangulatban, amit mindenki ért, mégis más és más, meghatároz egy népet, egy nemzetet, összeköt múltat, jelent kultúrákat, és azt hiszem, hogy itt ez a célja ennek a tábornak, hogy legyen gyökerünk, ezt tudjuk, hogy honnan jöttünk, és hogy hova tartunk, mert mindig az a helyes irány, aminek értéke és hagyománya van. A népzene, a néptánc időigényes, sok munkát, odafigyelést igénylő elfoglaltság, de gyümölcsöző is.
mindenképpen érdemes kipróbálni, hiszen gondoljuk csak bele, mennyire jó érzés lesz a hagyatékokat, hagyományokat unokáinktól újra látni, hallani, érezni. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra!